Vannak pilóták, akik úgy érkeznek a motorsport világába, mint egy vihar, akik már az első naptól kezdve mindenkit megfordítanak, akik várakozást, zajt, vitát generálnak. Aztán vannak pilóták, mint Alex Márquez, akik lassan érkeznek, akik csendben dolgoznak, akik minden tapasztalatot úgy gyűjtenek, mintha egy kirakós játék darabjai lennének, amelyet csak ők láthatnak teljesen. És aztán, amikor a padok többi része már azt hiszi, hogy besorolta őket, hogy már jól elhelyezte őket a sport hierarchikus rendjében, a csúcson jelennek meg egy olyan tekintéllyel, ami mindenkit szóra bír. Ez egy olyan pilóta története, aki nem győzött meg első látásra, hanem körönként, szezonról szezonra építette fel az érvet, amíg már nem volt mód figyelmen kívül hagyni. Egy történet, amely Cerverában kezdődött, amely túlélte az összehasonlítást, amely ellenállt a sport legnehezebb éveinek, és 2025-ben egy olyan teljesítménnyel zárult, amely a MotoGP padokjában a legteljesebbnek számít. Cervera egy kis, csendes város Katalónia belsejében, ahol az élet ritmusának alig van köze a nemzetközi versenyek zajához. De ebben a városban 1996. április 23-án Alex Márquez Alentá született egy olyan családban, ahol a motorok nem luxust vagy múló szenvedélyt jelentettek, hanem a világ megértésének egy módját. Apja, Julián Márquez nem volt nagy anyagi lehetőségekkel rendelkező ember, de rendkívüli elkötelezettséggel bírt. A családi garást olyan hellyé alakította, ami messze túlmutatott egy műhelyen. Osztályterem, laboratórium volt, egy tér, ahol a gyerei nem csak motorozni tanultak, hanem megértették a működés minden részletét is. Az abban a házban folytatott beszélgetések nem csupán az eredmények körül forogtak, hanem a folyamatról, a megértésről, a pályán hozott döntések miértjéről. Ebben a környezetben két teljesen eltérő temperamentumú gyermek nőtt fel. Marc, a nagyobbik, tiszta ösztön volt, a sebesség, a támadás, a látvány, egy tehetség, ami már nagyon korán túllépett a felfoghatóság határain. Alex, a kisebb, más volt. Nem volt kevesebb, hanem más. Ahol Marc cselekedett, ott Alex figyelt. Ahol Marc támadott, ott Alex számolt. És ez a különbség, amit évekig alsóbrendűségként értelmeztek, végül pontosan az lett, ami teljes és érett bajnokká tette. Képes volt a csúcson maradni, amikor mások a nyomás alatt összeroskadtak. Már nagyon kicsi korától kezdve Alex Márquez olyan kapcsolatot alakított ki a motociklizéssel, amelyben kevés volt az ösztönös és sok az intellektuális. Míg a legtöbb gyerek, aki motorra ül, egyszerűen csak gyorsabban akar menni, adrenalint érezni, versenyezni a mellette lévővel, ő órákat töltött azzal, hogy olyan dolgokat figyeljen meg, amelyeket mások észre sem vettek. Figyelte, hogyan reagál a felfüggesztés mindenféle aszfalton, hogyan változik az első kerék viselkedése a környezeti hőmérséklet függvényében, hogyan tudja a testhelyzet a kanyarba való belépéskor másodperceket hozzáadni vagy elvenni, anélkül, hogy bárki észrevenné első pillantásra. Az apja különös módszerrel tanította. Nem azt kérte tőle, hogy nyerjen. Azt kérte, hogy értsen. Megparancsolta, hogy ugyanazt a kanyart ismételje újra és újra, nem azért, hogy jól csinálja, hanem hogy meg tudja magyarázni, miért csinálta jól. Ez a mentális folyamat, ami más gyerekek számára unalmasnak vagy érthetetlennek tűnhetett, Alex számára természetes volt. Ez volt a módja a világ feldolgozásának. A kis pályákon, a motocross pályákon, ahol az első lépéseit tette, nem kiemelkedett brutális sebességgel vagy olyan agresszivitással, ami megfélemlítette volna riválisait. De jobban lett, mindig jobban lett, és ez a folyamatos növekedés, bár rövid távon nem volt túl figyelemfelkeltő, egy olyan technikai és mentális alapot épített, amelyet a generációjának csak kevés pilótája tudott volna felérni, amikor eljöttek az igazság pillanatai. Marc Márquez testvéreként a motorsport világában nem csupán egy ismert vezetéknév birtoklása, hanem egy állandó mikroszkóp alatt élni egy olyan összehasonlítási sztendarddal, amelyet a bolygón egyetlen más pilóta sem lenne képes elviselni. Amióta Alex elkezdett versenyezni a képző kategóriákban, a padok narratívája már meg volt írva. Marc volt a zseni, a jelenség, aki újra értelmezte a lehetségeset, és Alex volt a testvér, a másik. A kérdés, amely soha nem fogalmazódott meg kifejezetten, de mindig ott lebegett minden eredménye felett, mindig ugyanaz volt. Olyan jó, mint a testvére? És a burkolt, igazságtalan és korai válasz mindig az volt, hogy nem. Ez a nyomás láthatatlan a kívülálló néző számára, de pusztító annak, aki belülről
szemszögéből éli meg. Minden bukása címlapot generált, minden győzelmét relativizálták. Ha nyert, az azért volt, mert támogatása volt. Ha veszített, az azért volt, mert nem volt meg Mars tehetsége. Nem volt mód a jó megjelenésre. Nem volt tér arra, hogy egyszerűen csak Alex Márquez a versenyző legyen, anélkül, hogy a név újra értelmezné mindazt, amit csinált. És mégis ő megtanulta ezt úgy kezelni, ahogyan nagyon kevesen tudták volna. Nem ignorálta, mert valami ilyet ignorálni lehetetlen. Használta, tüzelőanyaggá alakította. Úgy döntött, hogy az egyetlen módja annak, hogy megszabaduljon ettől az összehasonlítástól, egy olyan szilárd, koherens és sajátos pálya felépítése, hogy a világ végül nem tud más választása lenni, mint a saját feltételei szerint értékelni őt. 2014-ben Alex Márquez 18 éves volt, és a Moto3 világbajnokságon versenyzett olyan érettségi szinttel, amely szavakat nem hagyott a közelről figyelők szájában. Nem ő volt a legrobbanékonyabb a kvalifikáción. Nem ő volt az, aki a leggyakrabban futotta a leggyorsabb kört, de ő volt a legteljesebb, amikor eljött az idő a pontok gyűjtésére, a gumik kezelésére, a verseny olvasására, és arra, hogy pontosan ott helyezkedjen el, ahol lennie kellett. Az a szezon folyamatos harcot jelentett a rendkívül magas szintű riválisokkal. Jack Miller impulzív és nagyon gyors volt, Alex Rins sebészeti precizitással versenyzett, és mindeközben Alex Márquez a taktikai intelligencia és a következetesség keverékével találta meg a helyét, ami szinte irritáló volt a versenytársai számára. Nyert Katalóniában, Japánban és Malajziában. De amit a bajnokságot eldöntötte, nem ezek az elszigetelt győzelmek voltak, hanem az, ahányszor a dobogóra állt olyan pályákon, amelyek nem az övéi voltak, olyan körülmények között, amelyek nem kedveztek neki, olyan pillanatokban, amikor a nyomás a maximumon volt, és a többség hibázott volna. Az utolsó verseny, Valenciában mindent összefoglalt, ami különlegessé tette. Nem támadott az elejétől fogva, nem próbált olyan tempót diktálni, amit nem tudott volna fenntartani. Várt, számolt, kiválasztotta a pontos pillanatot, és végrehajtotta. Amikor átlépte a célvonalat, mint világbajnok, a testvére mellett készült kép történelmi szimbólummá vált. Két testvér világbajnok ugyanabban a sportágban. De Alex számára ez a cím nem egy érkezés volt, hanem egy indulás. A 2015-ös ugrás a Moto2-be az egyik legbrutálisabb alázatgyakorlat volt, amit egy motorversenyző átélhet. A gépek teljesen eltértek mindattól, amit ismert. Nehezebbek, fizikailag megterhelőbbek, radikálisan eltérő aerob és technikai igényekkel. A tanulási görbe nem volt sima, hanem egy szakadék. A 2015-ös eredmények ingadozóak voltak, a 2016-osak sem javultak jelentősen. Az esések felhalmozódtak, a dobogós helyezések pedig ritkák voltak. Kívülről a következtetés nyilvánvalónak tűnt. Alex Márquez elérte a határait a Moto3-ban, és nem tudta volna ezt a szintet egy magasabb kategóriában megismételni. Ez a megközelítés érthető volt, de téves. Mert ami valójában történt, az sokkal bonyolultabb és értékesebb volt, mint egy egyszerű eredményválság. Alex egy teljes rekonstrukciós folyamaton ment keresztül. Megtanulta, hogyan kalibrálja újra az érzéseit a nulláról, hogyan alkalmazza az évek során kifejlesztett vezetési stílusát egy olyan motorhoz, amely teljesen más nyelvezetet követelt meg. És ami a legfontosabb, mindezt úgy tette, hogy nem veszítette el a fejét, nem adta fel, nem hagyta el azt a folyamatot, amely mindig is irányította a karrierjét. Ezekben a nehéz években sok versenyző kifogásokat keresett volna, csapatváltást követelt volna, vagy nyilvánosan megkérdőjelezte volna a projektet. Ő azonban továbbra is a megszokott fegyelemmel dolgozott, bízva abban, hogy a megértés végül el fog jönni, hogy a folyamat nem hazudik. 2017. Június 11-én a Catalunya versenypályán, a közönsége előtt, azon a pályán, amelyet gyerekkora óta ismert, Alex Márquez megnyerte első versenyét a Moto2 világbajnokságon. Ez a győzelem sokkal több volt, mint egy eredmény. Bizonyíték volt arra, hogy a módszere működik. Megmutatta, hogy a 2 év szenvedés nem visszaesés volt, hanem befektetés. Könnyű lett volna kudarcot látni benne. Ő képzésként élte meg, és azon a napon, Montmelóban ezt egy hibátlan teljesítménnyel igazolta.
Azok közé a versenyek közé tartozik, ahol minden a helyén van, ahol a bizalom és a technika pontosan egybeesik. Attól a pillanattól kezdve valami megváltozott a versenyzéshez való hozzáállásában. Nem a módszerben, amely továbbra is ugyanaz maradt, hanem a bizonyosságban. Már nem csak egy pilóta volt, aki hitt a folyamatában. Olyan pilóta volt, aki látta, hogy az a legrosszabb körülmények között is működik. Aki látta, hogy túlélte a 2 évnyi kétséget. És aki most már tudta, egy olyan meggyőződéssel, amelyet semmilyen külső eredmény nem tudott megváltoztatni, hogy a helyes úton jár. A 2019-es szezon volt mindannak a kristályosodása, amit Alex Márquez évek óta épített. Nem az volt az év, amikor a nagy ugrást egy minőségi ugrást tett, mert azt a Montmelóban már 2 évvel korábban megtette. Az volt az év, amikor ez a fejlettebb verziója tökéletesen állandóan működött 9 hónapon keresztül. Gyors pályákon és technikai pályákon, száraz körülmények között és riválisok nyomása alatt, akik a kategória legjobbjait képviselték, nyert. De ami a legjobban lenyűgözte a mérnököket és csapatvezetőket, akik szorosan követték, nem maguk a győzelmek voltak, hanem az, ahogyan elérte őket. Technikai visszajelzései rendkívül pontosak voltak. Olyan kifejezésekkel tudta leírni a motor viselkedését, amelyeket a mérnökeinek órákba telt ellenőrizni a telemetriai adatokkal. Képes volt azonosítani a beállításokban lévő problémákat, mielőtt az eszközök észlelték volna őket. Ez a képesség, amely gyerekkorában egy cerverai garázsban kezdett fejlődni, eszközzé vált.